Egy nagyon izgalmas úti cél felé vettük most az irányt, ugyanis Nógrád-Szakál mellé fogunk megérkezni. Egy kis erdélyi faházba, ahol van dézsafürdő, tervezünk majd kirándulni. Ez alapból nagy kihívást jelent most nekem, mert mióta volt a térdemnek a balesete, azóta még egyszer sem voltam kirándulni, úgyhogy kíváncsian várom, hogy fog sikerülni. Ráadásul az útvonal, amit kinéztem, az egy elég nehéz, azt olvastam róla, illetve veszélyes, úgyhogy nagyon-nagyon oda kell majd figyelni, de hát meglátjuk, hogy sikerül, maximum visszafordulunk. Ezen felül egyébként pihenni tervezünk, kicsit kikapcsolódni. Úgyhogy nagyon-nagyon várom már. Egy olyan világban élünk, amely pörgősebb, mozgalmasabb és hektikusabb, mint valaha, ahol folyamatosan azt érezzük, hogy többet kell tenni, nehogy lemaradjunk. Sokszor már annyi időt és energiát fordítunk erre, és arra, hogy minden beleférjen a napjainkba, hogy nem is igazán tudjuk élvezni azokat. A lelassulás fontossága éppen ezért egyre nyilvánvalóbb a mai, rohanó világban. Az ősz tökéletes időszak arra, hogy lelassítsunk, hogy emlékeztessen minket a lassításban rejlő értékekre. Ez az időszak, amikor a természet is elkezd lassítani, visszavonul, és felkészül a téli pihenőre. Amikor a napok egyre rövidebbek, a levegő egyre hűvösebb, a levelek pedig lassan lehullanak, hogy betakarják télire a földet. Mindez arra ösztönöz minket, hogy mi magunk is így tegyünk. Megtanuljunk időt szánni a mindennapjainkra, a lassulásra, az elmélkedésre. Számomra nehezítő tényező, hogy épp egy nagyon izgalmas projekten dolgozok. Erről most még nem tudok többet elárulni, mert csak jövőre jut el odáig, hogy bemutathassam nektek. Azonban amikor ennyire lelkesedünk valamiért, még nehezebb lelassulni, hiszen ez a lelkesedés természetes és ösztönző. De ilyenkor sem szabad figyelmen kívül hagyni a testünk és a lelkünk szükségleteit. Ez szükséges ahhoz, hogy megmaradjon a kreativitásunk és a motivációnk. A pihenés segít abban is, hogy utána friss szemmel lássuk a kihívásokat, és új megoldásokat találjunk. A lelassulás képessége nem csak arról szól, hogy pihenőidőt biztosítsunk magunknak, hanem egyben arról is, hogy tudatosan jelen vagyunk abban a pillanatban, amit éppen megélünk. A tudatosság és a lassítás is abban segít, hogy észrevegyük az élet apró szépségeit, élvezhessük a minket körülvevő világot, és tiszta fejjel, megújult erővel tudjunk visszatérni a feladatainkhoz. Ezért is szerettem volna ellátogatni ide. Ennyire közel a természethez nem nehéz észrevenni az élet, a természet csodáit, és vele együtt összehangolódni a saját ciklusainkkal. Egy ilyen helyen sokkal könnyebb lassítani, kapcsolódni önmagunkhoz, teret adni a gondolatainknak, és ráhangolódni arra, ami igazán fontos számunkra. Egy-egy ilyen feltöltő hétvége után pedig hazatérve is sokkal könnyebb egy fenntartható, harmonikus ritmust találnom a mindennapokra.
A természet szépsége és hatalma a világ egyik leginspirálóbb és legmeghatározóbb ereje. Az erdők előbb zöldellő, majd színes lombjai, a hegyek zord sziklái, a tenger mély kékje, vagy akár a csendesen hulló hóesés mind-mind lenyűgöznek. A természet képes olyan látványt és érzéseket adni, amelyet semmi más nem adhat. Az egyszerűsége és összetettsége között rejlő harmónia, a maga végtelen variációival képes az emberi lelket megbékíteni és erővel feltölteni. Az erdők a természet legcsodálatosabb és legtitokzatosabb részei. Ezek a nyáron zöldellő, ősszel színesbe forduló tájak nem csak lenyűgöző szépségükkel, de élettel teli, rejtett világukkal is mély hatást gyakorolnak rám. Az erdő maga az élet szimbóluma. A természet egy olyan része, ahol az egyensúly, a nyugalom és a harmónia uralkodik. Ha erdőben járok, az mindig arra emlékeztet, milyen fontos részei vagyunk a természetnek, és milyen törékeny az az egyensúly, amely fenntartja ezt a bonyolult rendszert. Nem csak az önmagamra fordított idő nagyon fontos, hanem a férjemmel töltött is. Mindketten nagyon szeretünk társasjátékozni és beszélgetni. Az együtt töltött pillanatok segítenek abban, hogy még mélyebben megismerjük egymást, megértsük egymás vágyait, gondolatait, és biztosítsuk a kapcsolatunk jövőjét. Amellett, hogy emlékeztetnek arra is, miért választottuk a másikat. Ez az utolsó reggelünk most itt ebben a csodásmesés környezetben, itt a természet közelében. Balázs még odafent alszik, Mangóka már a Szergély ajtó előtt várja, hogy kiengedjem őt a teraszra. Tudnék még időt itt tölteni. Van nagyon sok olyan program és túraútvonal, amit még időközben itt találtam, de most a fő fókusz a pihenés volt. Ezt úgy érzem, sikerült is teljesíteni. Tegnap este még terveztünk egy nagyot fürdőzni a Dézsában, de Balázs annyira megpakolta délután, hogy nehogy kialudjon, hogy végül nagyon forró volt. Ott akartunk sorozatot nézni, aztán végül ez nem jött össze. Annyira meleg volt, mintha megfűnénk ott bent, úgyhogy inkább bejöttünk Mangó nagy örömére, mert ő este eléggé fél odakint. Látszik, hogy igazi városi kanapékutya. Minden egyes neszre felkapta a fejét, minden egyes lehulló falevelet megvizsgált, de ez nekünk jól jött, mert annyira fáradt volt, hogy az egész éjszakát végig aludta itt lent a kanapén, és nem kellett lejönnünk hozzá egyszer sem. Ma még megreggelizünk, összepakolunk, aztán ma még van egy program, amit semmiképp sem szerettem volna kihagyni. Ezt majdnem sokára láthatjátok. Szerintem vissza fogunk még ide jönni. Alapjáraton nagyon szeretem ezeket a kis faházakat, főleg, hogyha van Dézsa, jacuzzi, ennyire természetközeli, hogy kilépek az ajtón, és már az erdőben vagyok. Úgyhogy, ha tudtok ilyet, akkor nagyon szívesen veszem, hogyha megírjátok a kommentekbe,
mert mindenképp szeretnék ebből hagyományt csinálni, hogy ősszel, amikor ilyen gyönyörű színesek a fák, de még süt a nap, jó idő van, akkor elmenni valahova, ahol tudunk nagyokat túrázni, akár felfedezni kisebb településeket, de leginkább csak pihenni, együtt lenni, beszélgetni, társasozni, tervezgetni, és tényleg sokat pihenni és beszélgetni. Hamarosan megérkezünk a helyre, amit én már nagyon-nagyon régóta várok, nagyon kíváncsi vagyok rá. Biztos mese szép lesz ez is. És meg is érkeztünk. Itt vagyunk a kézkilátónál. Hosszú hétvégénk utolsó állomása pedig Hollókő volt. Semmiképp sem szerettük volna kihagyni ezt a kis falut, ami a világörökség része. De a túrától megfáradva itt már csak egy gyorsat sétáltunk, mielőtt hazafelé vettük volna az irányt. Remélem tetszett ez a videó, és velem tartasz majd a következőkben is.